Na hát, sziasztok, megyek ma forgatni a Paramicsa műsorba, és úgy gondoltam, hogy ezt a mai napot le fogom vlogolni, mert tetszene nektek, nem sokára felöltözök, és akkor menjen tovább a videó. Na sziasztok, felöltözöm, de majd csinálok képet, ahol jól játszik a ruhánk. Klaudia itt pingálja magát. Szóval, nem sokára indulunk, és ezt a mai napot már nagyon várom. Na sziasztok! Most indulunk el a vonathoz, és ameddig nem leszünk benne, addig lesz egy kis TikTok videó, és ott nem fogunk jelentkezni. Na sziasztok! Jön a két szemeden nézel rám. Én nem akarom, hogy másra is így néz rá. Te csak az enyém lehetsz, baba, amíg világ a világ. Ácsi, ácsi. Sziasztok! Itt vagyunk a vonaton, nem sokára ott vagyunk a Igen, nem sokára ott leszünk, és már csak ott fogok jelentkezni, addig is Csumi! Sziasztok! Most megyünk a villamoshoz, és igazából azt elfelejtettem nektek mondani, hogy most szombaton kijön az új dalomnak a promója, aminek az lesz a címe, hogy Botrány, és szerintem jövő hét pénteken ki is adom. A promó 1 órakor fog kijönni. Szóval, ahogy a villamoson vagyok, bejelentkezek, és utána, ahogy odaértem a Szabinához. Addig is sziasztok! Sziasztok, itt vagyunk Szabinával. Nem sokára indul a Paramicsa forgatás, és hogy érzed magad? Hát én nagyon örülök, hogy eljöttél te is. Tudom, hogy Pilisről érkeztél, így nagyon jó, hogy itt vagy, meg a Dankóújvarban is már találkoztunk, és hát alig várom, hogy egyre több mesét megismertessek veletek, és hamarosan ne felejtjétek, hogy reggel 9-től egészen igazából 10 óráig Paramicsa, addig tévén, úgyhogy tartatok velünk, mert hát szereplőnk lesz. Igen. Sziasztok, nem sokára visszatérünk. Sziasztok, megy a Paramicsa forgatása, és pont egy jó hangulat a videoklippel. Van a szünet, és nagyon jól érezzük magunkat. Nem sokára visszatérek. Sziasztok! Sziasztok, most szünet van a Paramicsa forgatásának, és nagyon jól érezzük magunkat. Okay. Most épp áttöltöztünk, és folytassuk is nem sokára. Addig is sziasztok! Csumi! Sziasztok, most töltöztünk át, Csapó 126, ugye Szabina? Sziasztok, folytatódik a Paramicsa. És ne felejtjétek, hogy minden szombaton 8 óra 55-kor. Na Csumi, nem sokára jövök. Sziasztok, mert mindig forgatunk, nagyon jól érezzük magunkat itt a stúdióba. Felrobbantottuk a stúdiót a hangulattal és a kedvel. Nem tudom, hogy mennyire lesz ez a vlog hosszú, vagy rövid, de remélem tetszeni fog nektek, szóval nem sokára visszatérek, mert mindjárt forgatunk meg, én addig is sziasztok! Sziasztok, most végeztünk a forgatáson, nagyon jó volt, és nem sokára jelentkezem, mert megyünk a West Endbe. Sziasztok, itt vagyunk a West Endben, és eszünk. Ez poncsóleves, ugye? Nem. Ugye, bocsánat, húsleves. Ó, delikát leves. Rántott hús rizsával, és ez milyen szósz? Szerintem tartár. Tartár. Szóval eszünk speciálba, és nem sokára visszatérek. Nem sokára megyünk haza, kicsit elfáradtam a forgatásban, nagyon jó volt. Letámasztom a telefont. Tökéletes. Megkóstoljuk kaját, hogy milyen. Kés, villa, minden. Esenek a rizsával kezdtem. Levessel szokták kezdeni. Tudom, de én a rizsával kezdtem. A fordított beállítás. Igen, én fordított beállítású vagyok. Rizsa az jó. Megkóstoljuk ezt a szószt. Ezt ajándékba kaptuk. Aha. Ez tartár. De nagyon jó. Jó. És akkor a leves megkóstoljuk. Jó íze van. Jó.
Jó ez a leves. Na jó gyerekek, elköszönök addig, mert eszek, és nem sokára jelentkezek. Addig is sziasztok! Sziasztok, még itt vagyunk a West Endben, de nem sokára megyünk haza, mert ez a mai nap nekem kicsit fárasztó volt, és remélem, hogy láttátok, hogy benne voltam a Csumidav Tuméba, a Dick TV-n, remélem láttátok, és Szabinával nagyon szeretek így, hogy mondjam így, videókat csinálni, és már voltam a Dankó udvarba is, és nagyon jó volt, oda is várunk titeket sok szeretettel, szóval, igen. Sok szeretettel várunk titeket a Dankó udvarba is. Nem sokára jelentkezek. Addig is sziasztok! Sziasztok! Na hát itt vagyunk a Nyugatiba, várjuk a vonatot, és megyünk haza. De West Endben voltunk a New Yorkerben, meg fáztam és vettem egy felsőt. Igen, ilyen felsőt vett, nagyon szép. Gyönyörű. És akkor, hogyha hazaértünk, elmondok mindent, hogy milyen volt a forgatás, stb. Addig is sziasztok! Na hát sziasztok, most értünk haza. Ideje volt. El is fáradtunk, nagyon jó volt a forgatás, Igen. és itt szó volt a higiéniáról is, a napról, a holdról, hogy mi romák, hogy lettünk barnák. Szolisztunk sokat. Na hát, és nagyon jó volt a forgatás. Szóval várom, hogy még nagyon sokat forgassunk. Ugye? Persze. És képzeljétek el, majdnem elaludt forgatás közben, Igen. miközben Szabina mesélt, és én ránéztem, és Túl jó meghaltam a mesélte nevetéstől. Szóval, ez volt a vlog. Már elfáradtam. Nézzétek a Paramicsát minden szombaton 8:55-kor, és ne felejtsétek el, hogy most pénteken jön ki a promóm 1 órakor. Sziasztok! Sziasztok! Csumidav Tumé! És igazából azt elfelejtettük elmondani, hogy benne voltunk a Csumidav Tuméban, és remélem láttátok, de hogyha nem, minden szombaton és vasárnap van ismétlés, és minden szombaton reggel 8:55-kor van a Paramicsa. És nézzétek minél többen, mert én is benne leszek, kövessetek minket TikTokon, Instagramon és Facebookon is. Hogy van fent Instagramon? Claudia Gulyás C-vel írjátok a nevemet. Facebookon. Mindenhogy így vagyok fönt. Oké. Akkor én TikTokon Danyi Pistik Officiál, Instagramon ugyanígy Danyi Pistik Officiál, és Facebookon pedig Danyi Pistike, Youtube-on pedig Pistike Danyi. Szóval kövessetek minket, sok szeretettel, puszilok mindenkit, sziasztok! Csumidav Tomé. Mint a fehér hollója ritka, az igaz testvérkire számítatsz a bajban. Nem fordíthatod, hisz ezt mindenki tudja, a vér kötelez, míg a világ. Jó a szívem, de visszaélnek vele, minden ember önmagáért felel. A könnyekért kár, egy pár fogóhely kellene, ó Istenem, elviselhetetlen. Az életben sokszor elébredsz, ez nem álom, zord valóság, te észre sem veszed, elszállnak az évek, egyedül vagy a világon. Sosem feled, Isten nem feled, és nem késik, sosem tartozik ki, bár már nemben nincs. Állarc mögé bújik, könnyű, de túl elkáltató. Mint a fehér hollója ritka, az igaz testvérkire számít. Kaisas, Taivinas, Paramicha y Sabina Venelas. Dale curenge, le ternenge, dai ține șavorenge. Dale curenge, le ternenge, dai ține. És igazából azt... És ezt igazából elfelejtettük elmondani, hogy benne voltunk a Csumidav Tuméban, Igen. és remélem láttátok. Reméljük. Velem kifújta az orrát.
És belehallatszott ott. És igazából azt elfelejtettük igen. mondani. Hát ez az egy jelenet nem megy! megy. Dik elindult magát. Lehet, mondom a bakika jó. Na. Árő.